Nézz az égek fele, tapsolj el, hogy az angyalok is halljak. Azzal, ha menbe halljál, tapsolj el, kiadjalilu. Az Urat, foglaltok a helyet. Fogadjuk tapsál Isten embere. Dr. Apostol Jambilay. Merci. Köszönöm. Nous allons reprendre nos places. Foglaljuk a helyünket. Je voudrais avant toute chose dire et rendre grâce à Dieu pour ces moments merveilleux que nous avons passés ici à l'église Emmanuel. Mindennek előtte szeretnek először hálát adni az Úrnak, minden időtért, amit töltöttünk ezen a gyülekezetben, az Emmanuel gyülekezetben. És amikor emberek várnak, akkor csoda szokott történni. Ma prière est que Dieu puisse vous accorder selon votre attente en ces derniers jours. Az én imám az Isten adjon nektek a ti szívetek kívánságát. Je voudrais, avant d'aller loin, dire encore merci au révérend pasteur Charles ainsi qu'à la prophétesse, son épouse. Előtte, hogy menjek tovább, szeretnek először megköszönni a Charles pastornak és a profeta asszonynak, feleségének Monikának. Vous devez être fiers de les avoir comme vos parents, comme vos pasteurs. Legyetek büszke rájuk, és legyetek hálásak, ilyen szellemi apák, anyák, Isten által nektek. Pour aujourd'hui, ma előtt, hogy zárjam az alkalmat, je vais parler sur la foi et l'onction. Szeretnék a hit és a kenetről beszélni. Alors je voudrais qu'on lise 3 textes bibliques.
szeretnénk, hogy olvassunk 3 igét. Le premier, ça sera notre texte de base, Marc chapitre 9, verset 23. Az alap igét, amit elkezdtünk olvasni, az lesz a Márk 9. részben, 23. verszakában. Jézus pedig mondani ki, a hiheted az minden lehetséges a hívőnek. Amen. Valaki mondja, amen. Deuxième texte, Hébreux chapitre 11, verset 6. Második ige, Zsidó itt levelet, 11. rész, Verset 6. 6. verszaka. Aha. A hit nélkül pedig lehetetlen Istennek tetszeni, mert aki Isten elé járul, hinnie kell, hogy ő létezik, és megjutalmazza azokat, akik őt keresik. On va lire les derniers textes, Actes des Apôtres, chapitre 10, verset 38. Az utolsó, amit fogunk olvasni, a Zapcselek könyvében, 10. részben, 8. verszakától. Le 8, Verset 8. és elmondva nekik mindent, elküldte őket Jobbében. Que l'Éternel transforme ce logos en rhéma dans la vie de quelqu'un. Az Úr változtasson az a logosz a rémára minden embernek a életében. Alors je voudrais encore une fois, Újra szeretnék mondani, j'ai déjà parlé suffisamment de la foi, nagyon többször beszéltem itt a hitről, et je voudrais encore dire à quelqu'un és szeretnék mondani meg valakinek, que lorsque on a la foi, vous êtes honoré par Dieu. amikor van a hited, akkor meg vagy megtisztelve az Úr előtt. Quelqu'un qui a la foi, il croit quand bien même il ne voit pas. Mert akinek van hite, hisz, amikor nem is lássa semmit. Mais aujourd'hui, je suis en train de parler de la foi et de l'onction. De ma akarok beszélni a hitről és a kenetről. En fait, l'onction, c'est quoi? A kenet az micsoda? L'onction, c'est la capacité surnaturelle que Dieu donne à un homme. A kenet egy valami, mint a természet fölötti erő, vagy kapacitás, amit a Isten adja a valakinek. L'onction, c'est la manifestation de la puissance de Dieu. A kenet, ez mint amikor az Istennek a ereje kimutassa magát, bemutatkozik. Je suis en train de parler sur la foi et je parle aussi sur l'onction. Mais comprenez d'abord l'onction, c'est quoi? Fogok beszélni a hitről és a kenetről, de szeretnék először, hogy megértsétek, hogy a kenet az maga micsoda. Dieu se manifeste toujours. Isten mindig megmutassa magát. Mais je parle de la manifestation de la puissance de Dieu, ça s'appelle l'onction. Én beszélek, amikor Istennek a hatalma erejéről bemutatkozik, amiről én hívom ma a kenet. Chaque homme tel que nous sommes là, nous sommes nés des hommes ordinaires. Mindnyájunkat normális, természetes emberek vagyunk. Même Jésus-Christ était né un homme ordinaire. Jézus Krisztus úgy született meg, mint egy természetes Plus ember. tard, vous allez voir que Dieu lui a donné cette capacité surnaturelle. Utána fogtok látni, olyan természetű fölötti kapacitás, erő az Úr adta neki. Le pasteur Charles, c'est un homme ordinaire. A Császkábi pastor egy Le természetes docteur ember. Jean Clément, c'est un homme ordinaire. A pastor is természetes ember. Mais quand Dieu te donne une mission, De amikor Isten adja neked egy misszió vagy egy elhívását, te donne une capacité surnaturelle. és Isten ad neked valami természet fölött képesség. Et avec cette capacité surnaturelle, És ezen a természet fölötti tu peux faire des choses surnaturelles. képessel, akkor tudsz tenni a természet fölötti Et dolgokat. cette capacité surnaturelle, ça s'appelle l'onction. És ez a természet fölötti kapacitás, a Biblia hívja ez a kenet. C'est-à-dire, je suis un homme ordinaire. Azt jelenti, hogy természetes ember vagyok, Tu es un homme ordinaire. te is egy természetes ember vagy, Quand tu acceptes Jésus-Christ de amikor befogadod Jézus Krisztus, et qu'il te donne une mission, és amikor a
Jézus Krisztus ad neked egy il misszió, va te donner son onction. és ő fog ad neked a kenetet. Toi qui étais ordinaire, Te, aki természetes ember vagy, tu egyszerű ember deviendras voltál, extraordinaire. a természetes felőtti ember leszel, csodálatos ember leszel. Quand vous regardez la prophétesse chanter, Amikor nézzetek a proféta asszony, amikor elle peut énekel, chanter d'une manière ordinaire. van, amikor énekel ilyen Parce que természetesen, Dieu lui a donné une mission. mert az Úr adta neki egy Pour qu'elle missziót, puisse adorer et louer le Seigneur. hogy tudjon imádni és dicsérni az Urat. Dieu lui donne son onction Utána jön az Úr, és ad neki a pour kenetet. que cette onction fasse qu'elle soit différente, qu'elle soit extraordinaire. Ezért, hogy az a kenet tudja különböztetni a többi embereket, ugye, és a természet fölötti legyen. Donc j'ai défini l'onction Na, így magyarázzam a comme une kenet, chose mint egy dolog, extraordinaire csodálatos que dolog, Dieu donne à un homme ordinaire amit Isten adja egy pour egyszerű que embernek, cet homme ordinaire soit hogy extraordinaire. ez az egyszerű emberek legyen csodálatos. Non, je reprends. Újra J'ai mondom, défini l'onction magyarázom comme a une kenet, chose extraordinaire mint egy csodálatos dolog, que Dieu donne à un homme ordinaire amit Isten adja egy egyszerű embernek. pour que cet homme ordinaire soit extraordinaire. Ezért, hogy egy egyszerű ember csodálatos ember legyen belőle, nem hallom a tapsolás. Et aujourd'hui, És ma, en ces derniers jours, ezen az utolsó napon Dieu voit des femmes ordinaires. Isten lássa egyszerű embereket, Dieu voit des hommes ordinaires. Isten lássa a férfiak és a egyszerű asszonyokat. Et il a décidé Ma úgy döntött az de Isten, nous donner son onction hogy adjon neked, aki ülsz ide, az a kenetet. afin que nous soyons extraordinaires. Ezért, hogy csodálatos emberek legyünk. C'est-à-dire, nous sommes des hommes ordinaires. Azt jelenti, mi egyszerű emberek vagyunk, Quand Dieu nous donne sa capacité surnaturelle, és amikor Isten adja neked a természeti fölötti kapacitása, nous devenons des hommes et des femmes surnaturels. akkor olyan férfiak és asszonyok leszünk, akik a természet fölötti. Par nous-mêmes, nous ne pouvons pas faire certaines choses. Mi nem tudunk néhány dolgokat végezni. Moïse ne pouvait rien faire face à Pharaon. Mózes nem tudta valamit megtenni a faraón előtt. Pour vaincre Pharaon, il fallait avoir la puissance surnaturelle. Ahhoz tudjon legyőzni a faraón, kellett, hogy megkapjon a természet fölötti Cette erőt. puissance surnaturelle, ça s'appelle l'onction. És ez a természet fölötti erőt, azt én hívom a kenet. Nem tapsolunk? Par toi-même, il y a certaines choses que tu ne peux pas faire. Személyesen van olyan dolgokat, ami nem tudsz megtenni. Mais lorsque tu as l'onction de Dieu, la capacité surnaturelle, De amikor a kenet jön rajtad, az a természet fölötti erő, amikor jön rajtad, il y a des choses extraordinaires que tu peux faire. akkor csodálatos dolog tudnál végez vinni. On peut recevoir l'onction, Lehet kapni a kenet, on peut oindre quelqu'un, il reçoit l'onction. lehet kenni valakit olajával is, megkapja On a kenetet. oint Saül, on a oint David par l'huile et il a reçu l'onction. Felkentek a Samuel, felkentek a Dávid király a olajával, és mit kapott? A kenet, rászállt a kenet. David était un homme ordinaire. Dávid egy egyszerű ember volt. Mais quand il a reçu De l'onction, amikor megkapta a kenetet, il est devenu extraordinaire. utána csodálatos ember lett belőle. Saül était un homme ordinaire. Saul is egyszerű ember volt, Quand il a reçu de l'onction, amikor megkapta a il kenetet, est devenu extraordinaire. ő is csodálatos ember lett. Charles était un homme ordinaire. Charles ez egy egyszerű Quand il ember, a reçu l'onction, amikor megkapta a il kenetet, est devenu extraordinaire. és csodálatos ember lett. Jean Clément était un homme ordinaire. A Jean Clément is egy egyszerű ember, Quand il a reçu l'onction, amikor megkapta a il est kenetet, devenu extraordinaire. és csodálatos ember lett belőle. Suivez-moi. Figyeljetek, On peut recevoir l'onction lehet kapni a kenet, en nous donnant l'huile, amikor felkenek téged olajával, en nous imposant la main. a kezdetétel a Mais keresztül on is, peut recevoir aussi l'onction de lehet kapni is a kenetet, sans qu'on verse l'huile sur toi. amikor nem is öntönek rád az olajat, Mais tu reçois l'onction parce que c'est la capacité surnaturelle de Dieu. de meg fogsz kapni, mert az a természet felőtti kapacitás erőt, amit jön az Nulle úton. part dans la Bible on nous montre qu'on a versé l'onction sur la tête de Moïse. Sehol nem látunk, hogy öntöttek a olaját a Mózesnek a fején. Mais la parole de Dieu c'est une puissance. De tudd meg, hogy az Istennek
a igéje maga egy erő. Lorsque Moïse a reçu la parole de Dieu, Amikor a Mózes megkapta az Úrnak a cette igéje, parole qui est descendue sur lui, az az ige, ami rászállt, il est devenu un homme surnaturel. és mi lett belőle természet fölötti ember. Même les bâtons qu'il avait, Maga mi az a botot, les ami bâtons volt avaient nála, reçu la puissance de Dieu. a botot is megkapta az Úrnak a erejét. Donc il y a des moments où Dieu te donne une capacité surnaturelle. Van ilyen, hogy az Úr ad neked a természet fölötti kapacitást, Juste par sa parole, csak az ő beszéde által. comme nous sommes dans cette salle, Például, ahogy itt vagyunk ezen a la teremben, parole qui sort, az az ige, ami kijön most ezen a elle peut te helyen, rendre puissant. képes erősebbet tenni téged, vagy hatalmasabb tenni Tu téged. peux recevoir l'onction pendant que je parle. Lehet kapni a kenetet, ahogy csak predikálok. Noé dans la Bible, Noé, Noé a Bibliában, il n'avait pas étudié pour être ingénieur de construction de bateaux. ő nem ezért tanult, hogy tudjon felépíteni a bárkák, Mais Dieu lui a donné la capacité surnaturelle. de Isten adta neki olyan természetű Et fölötti il est devenu le kapacitása, premier ingénieur de l'histoire pour fabriquer les bateaux, le premier ingénieur naval. ő lett az első mérnök, aki felépítette a bárkát. Et il a reçu la capacité surnaturelle de Dieu. Az a természet fölötti kapacitás kitől kaptál? Az Úrtól kapott. Ce soir, Ma este, pendant que je parle, most ahogy predikálok, que l'onction de Dieu, az Úrnak a kenete, que l'huile de Dieu az Úrnak a olaját descende sur ta tête. folyjon a fejedre. Qu'il descende sur ta tête. Folyjon a te fejeden. Qu'il descende sur ta vie. Mondom, szóljon a te fejeden. Reçois l'onction de Dieu. Vegyél a kenetet. Reçois la puissance Mondom de Dieu. hangosan, vegyél az Úrnak erejét. Reçois la faveur de Dieu. Vegyél az Úrnak a kedvessége, Reçois la kegyelmét. puissance de Dieu. Vegyél az Úrnak erejét. Quand tu reçois l'onction, Amikor a kenet rászáll, il y a des choses que les autres ne feront pas, toi tu le feras. van olyan dolgok amit az emberek nem fognak tudni megtenni, de te képes leszel megtenni. Et les gens commenceront à dire, És az emberek fognak c'est mondani, le même David ez ugyanaz a Dávid, ou c'est quelqu'un d'autre? vagy ez a más C'est ember? le même Moïse Az ugyanaz a ou Mózes, c'est quelqu'un vagy d'autre? ez a más ember lehet? Même dans ton mariage, A te házasságodban ton is. mari sera étonné. A férjed is meg lesz Ta femme lepedve. sera A étonnée. feleséged is meg lesz C'est la même lepedve. personne Ugyanaz a személy, ou c'est quelqu'un d'autre? vagy ez a másik ember lett L'onction belőle. fait la différence. A kenet a különbség teszi. L'onction fait la différence. A kenet a különbség teszi. Aujourd'hui, Ma que tu puisses recevoir l'onction szeretnek, hogy vegyél ma a et kenetet. que tu puisses vivre la différence. Hogy tudjál megtapasztalni a Je különbséget. dis que tu puisses vivre la différence. Mondom, tudjál megtapasztalni a különbséget. Vous êtes avec moi? Itt vagytok velem? Quand vous entrez dans votre maison, il y a un robinet. Képzeld el, amikor bemész a házadban, és ahol a vízcsap van, Pour que l'eau puisse sortir, vous devez appuyer sur les boutons ou appuyer sur, on appelle ça vanne. Que ahhoz, l'eau puisse sortir. hogy a víz ki tudna jönni a csapból, van egy kilincs, amit kell tekerni. Et l'eau puisse sortir. Mais l'eau est là. Si vous n'appuyez pas, l'eau ne sort pas. Tudjátok, hogy a régi időben, ahhoz, hogy valaki tudjon inni a vizet, volt ilyen csap, kellett volna tekerni, hogy megkapja a vizet. Most annyira minden modern lett, csak egy gombot kell nyomni, és már folyik a víz. Et vous devez comprendre que l'eau, pour qu'elle sorte, il faudra que vous puissiez appuyer sur votre vanne. Tudd meg, ahhoz, hogy megkapjál a vizet, neked kell nyomni egy gombot. Donc comprenez que l'onction est là. Tudjátok, hogy a kenet van, Pour que l'onction puisse sortir, vous devez appuyer sur votre vanne. ahhoz, hogy a kenet jöjjön, neked kell nyomni egy gombot. Alors comprenez maintenant Most értsétek meg, que la foi hogy a hit, est la clé qui ouvre votre vanne. a hit az a kulcs, amit elengedi a vizet, ami megérintsi a kilincs, ami tekeri a kilincs, hogy a víz kifolyjon. Donc si vous avez l'onction est là, pour que l'onction puisse sortir, vous devez avoir la foi. Kenet van, itt van a kenet, de ahhoz meg tudja kapni az a kenetet, ahhoz kell, hogy használjál a te hitedet. Comprenez maintenant encore une chose. Értsétek meg egy dolog. Que l'onction est la puissance de Dieu qui
opère quand la foi est vivante dans la vie de quelqu'un. A kenet akkor az Istennek a ereje, akkor működik valakinek a életében, ha tudja járni hitben, vagy használni az a hitet. La Bible nous parle dans le texte de Hébreux au chapitre 11 que nous avons lu. Olvastunk a zsidó itt leveletben 11. részben a 6. verszakában, Que la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. hogy a hit pedig a reménylett dolgoknak valósága, és nem látott dolgokról való meggyőződése. Chacun d'entre nous a des choses qu'il espère. Minden embernek van neki olyan dolog, amiben reménykedik. Mais il faut avoir une ferme assurance de ces choses que tu espères. Ahhoz kell, hogy legyen benned igazi meggyőződése, hogy megkapjál ezek a dolgokat, amitől reménykedsz. Une démonstration des choses qu'on ne voit pas. A kimutatás olyan dolgokról, amit nem lássunk a fizikális szemével. Regardez-moi, bien-aimé. Nézzetek, drága testvéreim! Je ne vois pas cette chaise, Nem látom az a széket, mais je dois m'asseoir. de kell, hogy üljek. J'ai la foi, je démontre Van nekem hitem, que je dois m'asseoir. hogy kell nekem üljek. C'est ça la foi. Ez a hit. Et la chaise, elle viendra là. És a szék el fog jönni. Je ne vois pas la chaise pour m'asseoir. Nem látom a széket, ahhoz tudja Quand on a ülni. la foi, De amikor van a hited, même s'il n'y a pas de chaise, ha nincs is a szék ott, je m'assois. én ülök. Et Dieu est capable, És Isten képes par la foi, a hit által de déplacer cette chaise, tudja mozdítani a hegyet, de la mettre là où je suis. a széket tudja ott ülni. Parce que la foi, c'est une démonstration Mert a hit ez egy kimutatás. des choses qu'on ne voit même pas. Olyan dolgokról, ami nem is lássunk. Tu ne vois pas la guérison, Nem látod a gyógyulást, mais tu démontres la foi. de megmutatod a hit által. Tu ne vois pas d'abord, tu ne vois pas une chose que tu cherches, mais tu crois réellement que tu l'auras. Nem látod meg az a dolog, amit keresel, de van hited, hogy meg lesz. Depuis vendredi, je suis en train d'insister sur la foi. Péntek óta én beszélek a hitről. La foi, bien aimée dans le Seigneur, A hit, drága testvéreim, va au-delà des circonstances. a több dolgok felett menj a hit. La foi, je l'ai dit au courant de la semaine, qu'elle s'appuie sur la parole de Dieu. Mondtam, hogy a hit az Istennek a ígére támaszkodik. Et c'est pourquoi ce verset dit, Ezért az ige azt mondja, quand nous allons plus loin, amikor tovább megyünk, c'est le verset 1, az az első verszaka, amit olvastunk, hit nélkül pedig lehetetlen Istennek tetszeni. donc pour être agréable à Dieu, Ahhoz tudjál tetszeni Istennek, il faut que tu aies réellement la foi. kell, hogy legyen igazán neked a hitet. Et la Bible continue en És a disant, Biblia folytassa, és azt mondja, celui qui s'approche de Dieu aki közeledik az Istenhez, aki járul Istenhez, doit croire que Dieu existe neki hinnie kell, hogy Isten létezik. et qu'il est le rémunérateur de ceux-là qui le cherchent. És ő az, aki megjutalmazza minden emberek, akik őt keresik. Suivez-moi. Figyeljetek, La testvéreim! foi plaît à Dieu. A hit nagyon tetszik Istennek. Quand tu as la foi, tu plais à Dieu. Ha van hited, nagyon tetszeni fog Istennek, vagy kedves leszel Isten előtt. Lorsque on a la foi, on honore Dieu. Amikor ha hited van, Isten úgy érzi, meg van Parce megtisztelve. que quand tu as la foi, Mert amikor a hited van, c'est comme si tu dis, ez mint, hogy mondanál, je crois en Dieu même si je ne vois pas. én hiszek Istenbe, ha mégis nem látok semmit. Je crois en la guérison même si je ne vois pas maintenant. Én hiszek a gyógyulásban, ha nem is látok semmit. Je crois en la délivrance même si je ne la vois pas. Hiszek a szabadulásban, amikor nem is látok semmit. Ma prière Az én imám en ces derniers jours, ezen az utolsó napomban, que tu puisses réellement palper les choses que tu as imaginées il y a 10 ans. meg tudjál megkapni azok a dolgokat, ami jártak a fejedbe, amire gondolkoztál 10 éve ezelőtt, amit vártál 10 éve ezelőtt, meg tudjál kapni ma. Ez az én imám, nem tapsolod az Urat? Alors quand on a cette foi-là, Amikor ilyen hited megvan, et qu'on appuie sur le robinet, és lenyomod a gombot, l'onction va descendre. a kenet le fog szállni. L'huile va descendre. Az olaj el fog szállni. Ce soir, Ma este, que ta foi a te hited által, appuie sur le robinet, a te hited által nyomjál a víznek a afin que gombja. l'onction descende. A csapnak a gombja ezért, a csapnak a J'ai dit gombja bien ezért, afin que l'onction descende. ezért, hogy a kenet folyjon, nem állom.
dit dans Ésaïe chapitre 10, le verset 27. A Biblia azt mondja Ézsaiás könyvében, a 10. részben, Ézsaiás 10, 27-e. És lesz ám a napon, eltávozik az ő tejre a válladról, és igája a nyakadról, és megrommol az igát a kövérségnek a miatta. Kenet miatt On ugyanaz. dit l'huile, la graisse brise les jougs. C'est la même chose. A kenet, az olaj megtörjű az igát. Donc, quand vous lisez ces textes, Amikor olvasol az ige, on parle de l'huile, a Biblia beszél az olajról, on parle de l'onction. a Biblia beszél a kenetről, a Biblia azt mondja nekünk, hogy a kenet Elle brise les jougs. összetörjű az igát. Elle brise les poids, elle brise la malédiction. A kenet megtöri, lerombolja az átkok. Pas la malédiction que tu Nem traverses. tudom, hogy milyen átok, ami Je rajtad ne van. connais pas les problèmes que tu traverses. Nem tudom, milyen probléma van a te életedben. Mais il y a l'huile ce soir. De van egy olaj ma este ezen a helyen. Il y a l'onction ce soir. Ma este van egy különleges kenet, Les jougs sera brisé. és az a kenet meg fog törni az igát. Les jougs sera détruit. Minden igák meg lesznek törve. Cause de l'onction. A kenet miatt. L'onction brise. A kenet megtöri az igát. L'onction libère. A kenet szabadít. L'onction guérit. A kenet gyógyít. L'onction délivre. A kenet szabadít. Aie la foi. Legyen a hited. Reçois l'onction. Vedd a kenet most. L'onction brise les A jougs. kenet megtöri az igát. L'onction libère. A kenet megszabadít. L'onction guérit. A kenet gyógyít. L'onction A délivre. kenet szabadít. Pendant que tu dis Amen. Amikor mondod amen, Que amen, a családodban a igák, teher legyen megtörve most az Úr Jézus nevében. le problème c'est qu'il faut avoir la foi. A probléma az, hogy legyen a hited. Le robinet est là. A csap, ott van a csap. Pendant que je parle, Ahogy predikálok most, tu appuies sur la ale foi. nyomjál a gombot. L'onction descend. A kenet el fog folyni, Ça libère les jougs. és a kenet megtöri az igát. Pendant que tu dis Amen, Amikor mondod amen, que la grâce de Dieu repose sur ta vie. az Úrnak a kenete most szálljon a te életedre. Reçois l'onction qui brise les jougs. Vedd a kenet, ami összetöri az igát. Reçois l'onction qui libère ta famille. Mondom, vedd az a kenet, ami megszabadítja a családod. Reçois l'onction qui te guérit. Vedd most az a kenet, ami most meggyógyít. Reçois l'onction qui te délivre. Vedd most az a kenet, ami megszabadít téged. Que tu sois libéré au nom de Jésus-Christ. Mondom, legyen szabad most Jézus Krisztus nevében. J'aime Jésus. Szeretem a Jézus. Jésus. Jézus. 38. Az Abcsel könyvében, a 10. részben, 38. verszakában olvastunk egy igét. Ce texte dit, vous savez comment Dieu a oint. Azt mondja, tudjátok nagyon jó, ahogy az Isten felkente Jézus Krisztus az ő a Szent Szellemnek a kenetével. Il parle avec précision. J'aime beaucoup ce texte. Nagyon tetszik nekem az az Il a ige, oint du Saint-Esprit hogy határozottan mondja, hogy felkente őt a Szent Szellem et erejével. de force. A erővel és Szent Le Seigneur Szellemével. Jésus-Christ. Az Úr Jézus Krisztus. Il était un homme ordinaire. Jézus Krisztus természetember volt, Mais Dieu lui-même, de Isten maga il l'a oint. felkente Il lui őt. a donné l'onction Adta neki a kenetet, de force. a erőt. Aujourd'hui, Ma tu este recevras l'onction de force. te is fogsz kapni hatalmas kenet. Il était un homme ordinaire et la Bible continue en disant, Ő egyszerű ember volt, és a Biblia folytása is azt quand il mondja, a reçu l'onction, és amikor felvett a kenetet Jézus, Dieu était avec lui. járt városokban, gyógyítani az emberek, üzni a démonokat, mert Isten vele volt. Amikor megkapta a kenetet, Il reçoit ça par le Saint-Esprit. a Szent Szellem által kapta ez a kenetet. Donc quand on reçoit le Saint-Esprit, Amikor megkapjuk a Szent Szellemet, il reçoit l'onction de Dieu, megkapja az úttól való kenet, il reçoit la capacité surnaturelle. megkapja a természet fölötti kapacitást, Et quand il reçoit la capacité surnaturelle, és amikor megkapja a természet fölötti il kapacitást, allait partout. és járt minden városban, minden Il helyen, faisait du bien partout. jó teven mindenhol.
quand on reçoit l'onction, És akkor megkapunk a kenetet, partout là où on va aller, bárhova fogunk menni, on va faire du bien. a jó tevünk, jó teszünk. L'onction A kenet, que tu recevras ce soir, amit fogsz kapni ma este, partout là où tu iras, bárhova, ahova járni tu fogsz, feras du bien. tenni fogsz jó dolgokat. Je dis que même dans ta famille, Mondom meg a családodban is, même dans ces pays, ezen az országban tu is, feras du bien. tenni fogsz jó dolgokat. Quand Jésus reçoit l'onction, Amikor Jézus megkapta kenetet, il entre dans une maison. bement egy házban, Lazare était déjà mort. Lázár már halott volt. Il pleure. A sírták. Mais quand Jésus De arrive, amikor Jézus parce megérkezett, qu'il a l'onction, mert kenet volt rajta, Lazare qui était mort, ja, Lázár, aki halott volt, Lazare ressuscite. Lázár feltámadott. Donc quand l'onction arrive, Amikor jön a kenet, l'onction va remplacer les malheurs par la joie. a kenet meg fog változtatni, csere fog csinálni. Ahol a nyomorúság volt, öröm lesz oda. L'onction va remplacer la malédiction par la bénédiction. A kenet elűzi az átok, és a helye odaadja az áldás. Tous ceux-là qui étaient sous l'empire du diable, Minden ember, akik a sátana hataloma alatt voltak, l'onction sur la tête de Jésus a donné la délivrance. a kenet, ami Jézuson volt, odaadta a szabadulás. Ma prière aujourd'hui, Az inimama, que tu puisses recevoir l'onction de Dieu. ugye megkapjál az Úrtól a kenetet. Que tout celui qui est sous l'empire du diable, Aki a sátának a hatalma alatt dans van, ta maison, a házadban, dans ta famille, a családodban, dans ton entourage, a körületed, qu'il soit libéré par ton onction. legyenek szabadulva a te keneted által. Et cela au nom de Jésus. Ez az Úr Jézus nevében. L'onction est là. A kenet itt van most. L'onction est disponible. A kenet itt van. Ta foi peut l'activer ce soir. A kenet, a hited képes felszabadítani a kenetet. Cette femme qui perdait le sang pendant 12 ans, Az az asszony, aki vérfolyás asszony volt 12 éve keresztül. l'onction était là. A kenet ott volt, Mais sa foi de az ő hite a activé. aktiválta. Elle est allée voir, toucher les pans de la robe de Jésus. Megérintette Jézus Krisztusnak a Elle ruhája. a reçu son miracle. És az asszony megkapta az egy csodáját. Lorsque Bartimée a crié, Amikor a Bartimeus kiáltott, Jésus, fils de David, Jézus Krisztus Dávidnak a quand il fia. a crié, Amikor kiáltott, l'onction était là. a kenet ott volt, Mais il a activé sa foi. de felszabadította a hitet. Il a Aktiválta a crié. hitet. És kiáltott, Jésus, Jézus, Jésus, Jézus. l'onction l'a localisé. És a kenet megtalálta őt. Si tu as la foi, Ha van hited, l'onction va te a localiser. kenet meg fog keresni és megtalál téged. Si tu as la foi, Ha van hited, l'onction va te a localiser. kenet megkeres téged és megtalál Et téged. quand tu reçois l'onction, És amikor megkapod a tu kenetet, deviens une autre personne. más ember leszel. Quand tu as l'onction, Amikor megvan a tu keneted, peux faire des choses plus que ton diplôme universitaire. tudsz olyan dolgokat tenni, amit a diplomad nem képes. Quand tu as l'onction, Amikor van keneted, tu peux faire des choses plus que ceux-là qui t'ont précédé avant. csodálatos dolgokat tudsz megtenni, mint akik előtted éltek. Quand Dieu décide de donner à quelqu'un l'onction, Amikor Isten úgy döntött, hogy a valakinek adja kenetet, il ne pose pas la question à qui que ce soit. nem teszi senkitől a kérdés. Ce soir, aie seulement la foi. Ma este csak legyen a hited. J'ai dit, aie seulement la foi. Mondom, csak a hited legyen. Que Dieu te donne l'onction. És Isten odaadja Que Dieu te neked donne la az ő capacité kenetet. surnaturelle. Isten adja neked a természet fölötti kapacitást. Capacité surnaturelle. Az Úr adjon neked a természet fölötti kapacitást. Tu as beaucoup souffert. Nagyon sokat szenvedtél, Et aujourd'hui, de ma este que Dieu te donne la capacité surnaturelle. az Úr adjon neked Aujourd'hui, ma este que Dieu te donne la capacité surnaturelle. az Úr. Quand tu reçois l'onction, Mert amikor megkaptad a kenet, le diable a peur de toi. a sátán elkezd félni tőled. Ce soir, Ma este que Dieu te donne son onction. az Úr adjon neked az ő kenete. Je dis que ce soir, Mondom, ma este que Dieu te donne son onction. az Úr Jézus adjon neked az ő kenete. A Zsoltárok könyvéből olvasunk a 89. részben, Le verset 21 nous dit ceci.
A 21. verszaka azt mondja, megtaláltam Dávidot, az én szolgámat. Je l'ai oint de mon huile sainte. Szent olajammal kentem fel őt. Suivez-moi. Figyeljetek nagyon jó, nézd La ide. Bible déclare, A Biblia azt mondja, j'ai trouvé David mon serviteur. megtaláltam Dávidot, az én szolgámat. Cette semaine, Dieu était en train de chercher un homme et une femme. Il l'a trouvé à Emmanuel Église. Ezen a héten az Úr kereste egy férfi, egy asszony, és ma megtalálta őt Immanuel gyülekezetben. Et cette personne, David, c'est toi aujourd'hui. Az a Dávid, az a személy ember, te vagy az, aki ülsz ide. Dans ce texte, il dit que j'ai trouvé David. Donc, il cherchait, il a trouvé David. Et la foi, c'est toi, David, que Dieu a trouvé cette semaine dans cette église. Ezen az igében azt mondta, megtaláltam Dávidot. Azt jelenti, kereste valakit, és megtalálta Dávidot. Ma kereste valakit ezen az épületben, tudod, ki találta meg az Úr? Téged találta meg. Vous n'avez pas bien compris. Nem értettél meg, mert megtapsoltál volna jobban. Lorsque Samuel est allé dans la maison d'Isaïe, Samuel elment a Ezsainak a házában, Isainak a házában, il cherchait un homme qu'il voulait donner l'onction. kereste egy ember, akinek tudta adni, Il akinek voulait akart adni a un kenetet. homme qu'il voulait oindre pour qu'il soit roi d'Israël. Kereste valaki, hogy felkenjen, ő legyen a Izraelnak a királyát. Tout le monde a reçu les prophètes Samuel dans la maison. Mindenki befogadta Samuel az otthonukban. Et tous les frères de David ont commencé à défiler. Dávidnak a bácsái, testvérei sétáltak előtte. Eliab sort. Eliab jött. Il veut oindre, Dieu lui dit que ce n'est pas lui. Samuel akarta felkenni őt, az Úr azt mondja, nem ő. Abinadab sort, il veut oindre, Dieu lui dit que ce n'est pas lui. Jön a Abinadab, az Úr azt mondja, ő se. Shammah sort, il veut oindre, Dieu lui dit que ce n'est pas lui. Jön a Sama, az Úr azt mondja, ő se. Tous les frères de David y sont passés. Minden Dávidnak a testvérei elsétáltak előtte. On veut oindre, on dit que ce n'est pas. Akar felkenni valakit, az Úr azt mondja, nem ő. Après, le prophète pose la question à papa Isaïe. Utána a proféta teszi a kérdés Ce Isai sont tous tes apától. enfants. Ennyi a gyerekeid? Il dit, il y a un autre. Azt mondja, van meg egy, Il est derrière les brebis. ő a pastor, a nyája utána fut. Et alors il dit, nous n'allons pas continuer si on ne l'amène pas ici. Azt mondja, nem fogunk folytatni, ha nem hívtok őt ide. Le jour où Dieu veut te donner son onction, Amikor Isten, azaz a napon, amikor Isten akarja adni neked az ő des kenetet, fois les hommes ne te programment pas. valamikor az ember nem is programálni téged. Même dans ta famille, on ne te programme pas. Azt jelenti, valamikor az emberek is nem is Mais várják ezt. tu es dans les programmes de Dieu. De az Istennek a programjában vagy. David Az était Úrnak le a choix de terveiben Dieu. van. Dávid olyan ember volt, akit az Úr kiválasztotta. David était le choix de Dieu. A Dávid, ő volt az ember, aki Isten kiválasztotta. Dieu l'avait choisi. Isten már kiválasztotta. Les hommes ne l'ont pas choisi. Az emberek nem választották őt. Les hommes étaient réunis, mais personne n'a choisi David. Az emberek összejöttek, de nem választották meg Dávid. Mais Dieu avait choisi David De Isten kiválasztotta Dávidot. et on a attendu David jusqu'à quand il est venu. És várták, amikor a Dávid C'est meg fog pourquoi la Bible megérkezni. nous dit, Ezzel mondja a Biblia, j'ai trouvé David, megtaláltam a Dávidot, mon serviteur. az én szolgámat, Je l'ai oint de mon huile és sainte. felkentem őt az én olajammal. Quand c'est Dieu lui-même qui te trouve, Amikor a Isten maga, ő megtalálja il va te téged, oindre. ő maga felkenni Je tégedet. parle aujourd'hui Ma valakihez en szólok, disant que Dieu t'a trouvé toi. ma mondom neked, az Úr kiválasztott téged, aki ülsz ide. Reçois l'huile comme David avait reçu l'huile. Ma este vedd a keneted, az olaját, ahogy a Dávid is vette olaját. C'est ta foi. Je dis que reçois l'huile comme David avait trouvé l'huile. Avait Mondom, reçu l'huile. vedd az olaját, hit által, hogy a Dávid felvette is a kenetet. David, c'était un homme ordinaire. Dávid egy természetes ember Quand il volt. a reçu l'huile, Amikor megkapta az olaját, il est devenu extraordinaire. csodálatos ember lett belőle. Il a tué Goliath. Megölte a Goliatot. Aujourd'hui, Ma este tu étais un homme ordinaire.
Egyszerű ember volt. Reçois l'huile Vedd az olaját, afin que tu tues le Goliath de ta vie. hogy tudja te is megölni a életednek a Góliátot. Afin que tu tues le Goliath de ta vie. A életednek a Góliátát kell, hogy levagy el az a feje ma este. Chacun d'entre nous a son Goliath. Minden embernek van saját a Góliát. Un géant dans sa famille. Egy óriás ember. Un géant dans son travail. Óriás ember a családodban, a munkahelyében. Pour le tuer, Ahhoz tudjál megölni tu őt. as besoin d'être un David. Szükséged van arra, hogy a te Dávid legyen. Pas un David ordinaire. Nem egy természetes Un Dávid, David qui a reçu l'onction. hanem olyan Dávid legyen, aki felvet a kenetet. Toi aujourd'hui, Ma este te is tu n'es pas un homme ordinaire. nem vagy már egyszerű ember. Tu n'es pas une femme ordinaire. Nem vagy már egyszerű asszony. Reçois l'onction de Dieu. Mondom hangosabban, vedd az urolaját ma. Pendant que tu dis Amen, Amikor mondod que Amen, cette onction fasse la différence. ahogy mondod Amen, az a kenet tegyen a különbség a életedben. Je dis que cette onction fasse la différence. Mondom, az a kenet tegyen a különbséget. Dis à la personne à côté de toi, je suis David de ma famille. Mondjad, aki melletted van, rázd meg őt, mondja neki, én vagyok a családomnak a Dávidja. Non, dis, je suis David de Budapest. Rázd meg őt, mondja neki, én vagyok a Budapestnek a Dávidja. Rázd meg őt, rázd meg, aki melletted van. Non, vous n'avez pas entendu. Dis que je suis David de Emmanuel Church. Nem hallottatok, amit mondtam, rázd meg őt, és mondja neki, én vagyok a Immanuel gyülekeznek a Dávidja. Je suis David. Mondja hangosan, Dávid vagyok. Csinálj, Dávid vagyok. Je suis David. Vedd a melkasát, te is Izsák. Mondja, Dávid, én Dávid vagyok. Dieu t'a trouvé toi. Mondja hangosan, Isten kiválasztott tégedet. Dieu t'a trouvé toi. Mondja hangosan, az Úr kiválasztott tégedet. Reçois l'onction au nom de Jésus. Mondom, vedd a kenet Jézus nevében. Reçois l'onction au nom de Jésus. Vedd a kenet Jézus nevében. Reçois l'onction au nom de Jésus. Mondom, vedd a kenetet Jézus Reçois nevében. l'onction au nom de Jésus. Vedd a keneted Jézus nevében. Je lève ma main droite, je décrète et je déclare. Felemelek kezemet, kijelentem és megvallom. À partir de ce A soir, mai estetől fogva tous les problèmes de ta vie minden a életednek a tombent au problémái nom de Jésus. most lehullanak Jézus nevében. Tous les problèmes de ta famille tombent au nom de Jésus. Minden a családnak a problémája lehullanak most Jézus nevében. Tous les problèmes de ton travail tombent au nom de A Jésus. munkád való minden probléma most lehullanak Jézus nevében. Tous les géants, les Goliaths tombent au nom de Jésus. Minden óriások, a Goliátok a életedben lehullanak Jézus nevében. Pendant que tu cries en disant très fort, yes, reçois l'onction. Amikor fogsz kiáltani hangosan, hogy igen, a kenetre száll. Mondj hangosan, hogy a kenetre száll. Pendant que tu montes encore, reçois l'onction. Amikor mondod hangosabban, igen, a kenetre száll. Reçois la capacité surnaturelle. Vedd az a természet fölötti kapacitását. Reçois la force surnaturelle. Az Úr adjon neked a természet fölötti erejét. À partir de ce soir, tu deviens extraordinaire. Ma estetől fogva természet fölötti ember leszel. Reçois la puissance de Dieu. Vedd az Úrnak a erejét. Reçois la force de Dieu. Vedd az Úrnak a hatalma erejét. Reçois la puissance de Dieu. Vedd az Úrnak a erejét most. Reçois l'onction. Vedd a kenet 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 most, rajtad van. Rajtad van, vedd rajtad van. Aie la foi. Legyen a hited. Appuie sur la foi. Ó, nyomjak a hitnek a gombját. L'onction est là. Itt a kenet, barátom. Tu dois activer. Aktiválj a kenet. Tu dois activer. Aktiválj a kenet. Où est ta foi? Hol van a hited? Si elle est là, Ha itt van a hited, reçois la puissance. akkor vedd az erőt. Reçois la puissance. Vedd az erőt. Reçois la puissance. Vedd az erőt. Reçois l'onction. Vedd a kenet. Reçois l'onction. Vedd a kenet. Reçois l'onction. Vedd a kenet. Amen. Most, ahogy mondod, nagy amen, Reçois l'onction de Dieu. vedd az Úrnak a kenetét. Que la main de l'Éternel te soutienne. Ahogy mondod, amen, az Úrnak a keze támogasson tégedet.
Si ta vie est entre les mains de Dieu, Ha te életed az Úrnak a kezében le van, diable ne va pas t'arracher. a sátán nem tudja kivenni téged onnan. Les démons ne vont pas A t'arracher. démonok nem tudnak kivenni téged onnan. Ce soir, Ma este tu as l'onction. keneted La megvan. main de l'Éternel, Az Úrvalónak a keze elle soutient ta santé. megörösíti az Elle egészségedet. soutient ton histoire. Megörösíti a te Elle életedet. soutient ton ministère. Megörösíti a te Même szolgálatodat. tes enfants. A te gyermekeid is. Ça fait cette semaine, hein, Ma ezen a heten Dieu m'a dit, Isten azt mondta nekem, Aujourd'hui. ma, vous savez, cet homme, c'est un prophète de l'Éternel. tudjátok, az az ember az Úrnak a Il était profetája. en train de dire Azt mondta nektek, qu'il a vu une porte qu'on a ouverte. látta egy ajtót, ami nyitott volt. Moi, j'ai vu aujourd'hui, pendant que j'ai prié la nuit, Ma ezt láttam este, amikor imádkoztam, il y avait beaucoup d'enfants rengeteg gyerekek voltak, qui étaient dans une pièce. akik be voltak zárva egy szobában, Et je suis entré dans la pièce. és bementem ezen a On les szobában, avait enfermés. be voltak zárva ezek a J'ai gyerekek, ouvert la porte. és kinyitottam az ajtót. Et tous les enfants sont sortis. És a gyerekek kimentek onnan. Et Dieu m'a dit, És Isten azt mondta nekem, tout celui qui est ici, minden ember, aki itt van il itt, y a un enfant. akinek van egy gyermeke, L'enfant est devenu rebelle. a te gyermeked lázadó lett, L'enfant est devenu drogué. a te gyermeked drogos lett, L'enfant est devenu vraiment insaisissable. a gyereked már önfejű. Dieu te donne une onction Isten olyan kenet ad neked ma pour este, que sa main à lui ahhoz, hogy az ő keze puisse soutenir tes enfants. tudjon megörösíteni a te Je gyerekeidet. déclare ton enfant libre. Kijelentem, és megvallom, hogy a te gyermeked mától fogva szabad. Tous les enfants qui étaient en prison, je les déclare libres au nom de Jésus. Minden gyerek, akik a börtönben voltak, kijelentem, hogy a szabadok. Tu ne vas pas pleurer à cause de ta fille. Nem fogsz többet sírni a lányod miatt. Tu ne vas pas pleurer à cause de ton fils. Nem fogsz többet sírni a te fiad miatt. Reçois l'onction. Vedd a kenet! Keze. Quand Dieu te gifle, Ha Isten neked egy pofon, même si vous êtes à 1000, ha ezerenek is vagytok, tous vous allez tomber par terre. ha 1000 ember is minden Le esnek a diable ne földön, peut pas résister face à la main de l'Éternel. a sátán nem bírja megállni az Istennek a keze előtt. Quand tu reçois l'onction comme ce soir, Amikor megkapod a kenet, mint a ma este, la main de l'Éternel te soutient. az Úrnak a keze megörösít téged. Tu n'es pas seul. Az Úrnak a keze fog támogatni téged, Tu nem es dans leszel la main de egyedül. l'Éternel. Mondom, az Úrnak a kezeben vagy, nem vagy Quand egyedül. tu es dans la main de l'Éternel, Amikor az örökkivalónak a le diable kezeben ne peut vagy, pas t'arracher. a sátán nem tud kivenni téged az ő Toi kezeből. diable, toi diable, Te sátán! tu ne m'arracheras pas. Te sátán, nem fogsz Je kivenni suis dans la engemet! main de Én az l'Éternel. Úrnak a kezeben Il vagyok! ne t'arrachera pas. Sátán nem fog kivenni téged az Tu Úr es dans la kezeből! main de l'Éternel. Te az Úrnak a kezeben vagy! Ça, c'est la première chose. Az az első dolog. Quand tu reçois l'onction. Amikor a kenet La rászáll. deuxième chose, A második dolog, toujours le verset 22, ugyanaz a 22. verszakán, il dit, mon bras le fortifiera. sőt, az én karom örösíti meg őt. La première chose, il dit, ma main le soutiendra. Az első dolog, amit azt mondja, az én kezem Deuxième chose, quand tu reçois l'onction, veszi őt. A il második, dit, mon bras le fortifiera. azt mondja, sőt, az én karom örösíti meg őt. En d'autres termes, hein, Másképpen, pour être fortifié, c'est-à-dire on était faible. ahhoz, hogy legyen megerősítve, ezt jelenti, gyenge voltál. Quand on a beaucoup de problèmes, Tudom, amikor sok problémád van. on est faible. Gyenge vagy. Mais lorsque les bras de l'Éternel arrivent, De amikor az Úrnak a karja il va te megérkezik, fortifier. az Úrnak a karja megerősít Vous téged. savez, Tudod, amikor a 20 éves vagy, tudsz járni normálisan, 60 éves, lehet 80 éves is. Amikor eléred a 100 évet, kell, hogy keresel egy botot valamire, ami fog segíteni tégedet, támaszkodni, járni. donc c'est pour permettre que toi qui es faible, que tu puisses être fortifié, que tu marches normalement. Ezért, hogy te, aki meggyengültél, tudjon segíteni rajtad. Mais il y a les gens qui n'arrivent pas à marcher normalement parce qu'ils ont beaucoup de problèmes. De van olyan emberek, akik nem tudnak normálisan járni, mert tele vannak a Et gondokkal. lorsqu'on reçoit l'onction de Dieu, De amikor jön az Úrnak a kenete, Dieu lui-même, il te donnera un bâton maga pour te Isten fortifier. maga ad neked egy botot, ami meg fog örösíteni téged. Dieu est en train de dire à quelqu'un qui est faible, Isten ma mondja valakinek, aki gyenge ma, moi-même je vais te donner la force. én fogok adni neked az erőt. Tu es faible dans un domaine, Gyenge
vagy egy területen, pendant que tu reçois l'onction, és amikor megkapod a kenetet, Dieu te fortifie. Isten megerősít. Je suis en train de dire à quelqu'un, Ma mondok valakinek, n'abandonne pas, ne hagyd fel, va de l'avant, menjél előre, sois fortifié, legyél sois megerősítve, fortifié, legyél megerősítve, sois fortifié, legyél megerősítve. sois fortifié, Mondom, legyél megerősítve, sois tapsolj! fortifié, Legyél megerősítve, sois fortifié. legyél megerősítve. Ça c'est le résultat du verset 21. Ez az a 21. verszaknak a eredménye. Ça c'est le résultat du verset 21. Ez a 21. verszaknak Le a verset eredménye. 21, Dieu a trouvé Jean Clément. 21. verszakában Isten megtalálta Császkabit. Ah, ça c'est bien ça. Ez Le nagyon verset, jó. il a trouvé Jean Clément et il l'a oint de son huile sainte. Megtaláltam Császkabi, és felkentem őt szent olajával. Ce soir, reçois l'onction. Ma este vedd a kenetet. Si tu dis Amen, que la main de l'Éternel te soutienne. Ha mondod nagy amen, akkor az Úrnak a kárja öröm megerősítsen tégedet. Si tu dis Amen, que les bras de l'Éternel te fortifient. Ha azt mondod amen, akkor az Úrnak a keze erősítsen tégedet. Troisième chose qui arrive. Most 23. verszakában meglássunk a kenetnek a jutalma. Amikor az Isten felken valaki, mit mondja a Biblia? Nem nyomhatja őt el az ellensége. És a gonosz ember sem nyomorgatja meg őt. Nem hallom, amen. Tapsoljatok erősen. Amikor rád száll a kenet, nem nyomhatja őt el az ellensége. Suivez-moi, l'ennemi est mauvais. Tudjátok, az ellensége nagyon gonosz. Le diable n'est pas ton ami. A sátán nem lehet a barátod. Il est ton ennemi. A sátán a te ellenséged. Il nous surprend tous les jours Minden nap meglep minket. par de mauvaises choses, A rossz dolgokat par de által. mauvaises nouvelles. A rossz híreket által. Il aime toujours surprendre les gens. Szeret mindig meglepni Mais az lorsqu'on embereket. reçoit l'onction, De amikor a kenet ránk száll, l'ennemi ne va pas te surprendre. az ellenséged nem fog többet meglepni téged. C'est comme si tu n'as pas la foi. Az minden nincs hited, nem hallom a nagy Je amen. parle de la foi en disant, l'ennemi ne va pas te surprendre. Én a hitről beszélek, hogy az ellenséged nem fog többet meglepni téged. Je dis bien, l'ennemi ne va pas te surprendre. Nem hallom? Nem fog többet meglepni. L'accident ne va pas te surprendre. A baleset nem fog többet meglepni tégedet. La maladie ne va pas te surprendre. A betegség nem fog többet meglepni tégedet. D'ailleurs, cette année, tu n'auras pas de mauvaises nouvelles. Jó híre van számodra. Ezen a évben nem lesz számodra rossz híreket. J'annule toutes les mauvaises nouvelles dans ta famille. Megállítom minden rossz híreket a családodban. J'annule toutes les mauvaises nouvelles dans ta maison. Nem hallod? Megállítom minden rossz hírek a családodban. Je dis que l'ennemi ne te surprendra pas. Nem hallod? Az ellenség nem fog többet meglepni tégedet. Pendant que tu dis Amen, reçois l'onction. Ahogy mondod, amen hangosan, a kenet rászáll. À quelqu'un. Jöttem mondani valakinek. Je suis venu dire à quelqu'un. Jöttem mondani valakinek. Tout celui qui s'approche de Dieu doit croire que Dieu existe. Aki az Úrhoz járul, hinnie kell, hogy ő létezik. Ton Jésus est vrai. A te Jézusod igaz. Ton Jésus est réel. A te Jézusod létezik. Je décrète et je déclare Kijelentem és megvallom. que jusqu'à la fin de l'année, Ezen a év végig l'ennemi ne te surprendra pas. a te ellenséged, az ördög nem fog soha meglepni tégedet. L'ennemi ne te surprendra pas. Az ellenséged nem fog soha meglepni tégedet. J'ai dit pour la troisième fois, l'ennemi ne te surprendra pas. Utoljára mondom, az ellenséged nem fog meglepni téged. Nem hallom? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a la foi? J'ai dit pour la quatrième fois, cette année, à cause de l'onction sur ta tête, l'ennemi ne te surprendra pas. Negyedik alkalom mondom, valakinek van hite, ha van hited, azt mondom neked, ezen a évben a te ellenséged nem fog meglepni téged. Non, non, j'ai dit pour la cinquième fois. Újra mondom, ötödik alkalommal, az ellenséged nem fog meglepni téged. J'exagère, 6, l'ennemi ne te surprendra pas. Na, hatodik alkalom mondom, az ellenséged nem fog soha többet meglepni tégedet. Pour la dernière fois, l'ennemi ne Utoljára te surprendra mondom, pas. hangosan,
Tapsol az ellenséget, nem fog meglepni téged, tapsoljál, és kiáltsál, hogy Jésus est ta victoire. Jézus győzelem ad neked. Jésus est ta protection. Jézus a te győzelmed, Jézus a te Jésus est ta solution. Jézus a megoldásod. Jésus est ton bouclier. Jézus a te pázsod. Jésus est ton soutien. Jézus a támaszod. Toi, diable, tu ne surprendras pas. Te sátán, nem fogsz többet meglepni engemet. Est-ce que quelqu'un peut dire 3 fois Amen? Valaki mondhatja 3-szor, hogy Amen, Amen.